Üdvözlök mindenkit! Itt Byron Belka beszél. Mint mindig, most is izgatottan osztok meg néhány alapelvet az üzletről. Valójában azt igyekszünk elérni most, hogy a lehető legtöbb emberi hibát, ami csak létezik, megtanuljuk megelőzni. Ebben az iparágban igen gyakran fordul elő, hogy elképesztően túlkomplikálunk dolgokat. Pedig mindössze annyiról van szó, hogy igyekszünk rájönni, hogyan működnek a dolgok, és továbbfejleszteni a képességeinket. Ha viszont legalább azt tudod, hogy hová fektesd az energiádat, akkor tudod, mit kell tenned, és így aztán sokkal gyorsabban jutsz A-ból B-be. Ezzel az emberek sokkal meredekebb felfutással jelentkező eredményeket tapasztalnak, és éppen ez az, amit igyekszünk elérni. Hosszú távon ezt csak úgy lehet fenntartani, ha rendszer párosul hozzá. Ezért itt a RAIN-nél a RAIN ciklusra összpontosítunk, ami éppen a rendszerről szól, és arról, hogyan tudjuk fejleszteni az embereket, a készségeiket és az ismereteiket az üzlet különböző oldalaival kapcsolatban. Épp úgy, mint a csapadék körforgás a természetben, ami RAIN körforgásunk vagy ciklusunk is folyamatosan ismétlődik. Így aztán minél többet foglalkozik valaki vele, annál jobbak lesznek a készségei, annál többet ért meg belőle, és annál jobban lesz képes tanítani majd azt. Ezzel lényegesen gyorsabb másolódást tapasztalunk majd a csoportban és az egész szervezetben, a titok pedig a rendszerekben rejlik. Most tehát a RAIN ciklus 4. részéről lesz szó, amely az üzenet. Ez a rész arról szól, hogy miként mutassuk be ezt a lehetőséget az embereknek. Nyilvánvaló, hogy számtalan módja lehet annak, ahogyan átadsz valamit valakinek. Adhatsz valakinek egy gyönyörű tortát, vagy foghatod ugyanazokat az összetevőket, és átadhatod egy tál masszaként is, ami már közel sem annyira vonzó. Ezért szeretnénk biztosítani, hogy a lehető legjobb módon osztjuk meg ezt a lehetőséget. És azt is, hogy kellő jelentőséget tulajdonítunk ennek, hiszen igen erőteljes termékről és lehetőségről van szó, és szeretnénk, ha az erről szóló üzenet hangosan és érthetően szólna. Amikor leülök valakivel, akár egy előadás keretében, akár csak azért, mert elmondok neki valamit, akkor bemutatom neki, mi folyik itt a RAIN berkein belül. Szerintem 2 kérdést tesz fel magában a legtöbb ember. Az egyik kérdés az, hogy tetszik-e nekem az, amit látok. Tetszik? Sokan azt mondják, hogy logikus, tetszik, látom az előnyöket, és hát igen, ez izgalmas, pont most indul, vagy bármi más, amit mutatsz neki, hogy mi az üzenet ebben számára. Mert sokan szeretnék tudni, hogy mit jelent ez számukra, és amikor ezt meglátják, akkor tetszik nekik. Mi tetszik nekik? A második kérdés szerintem, amely felmerül az emberekben az, hogy vajon meg tudom-e csinálni. Ahogy korábban már említettem, itt és most, ha felveszem a telefont és felhívok valakit, valószínűleg csatlakozik majd az üzlethez. Vannak azonban olyan családtagjaim, akiket ha felhívnék és megpróbálnék rábeszélni, hogy csinálja az üzletet, valószínűleg nem akarnák, és nem azért, mert nem tetszik nekik a termék, hiszen nyilván mindannyian fogyasztják, hanem azért, mert valószínűleg nem akarnák ezt, nem akarnának üzletet építeni és ezzel foglalkozni. Annak ellenére sem, hogy én sikeres vagyok, mégpedig azért nem, mert azt mondanák, ez te vagy, te meg tudod csinálni. Nem tudom, hogy nekem menne. Ezért kell pontosan megmutatnunk az embereknek, hogy hogyan tudják megvalósítani ezt. Ha képesek vagyunk erre, akkor szerintem megválaszoltuk a 2 fő kérdést, amit mindenki feltesz magának. Ezért fontos, hogy amikor az üzenettel foglalkozunk, akkor azt úgy tegyük, hogy az emberek képesnek érezzék magukat a továbbadására. Szeretném, ha az emberek tudnák, hogy képesek megtenni ezt. Nem csak azt, hogy tetszik nekik és jó, amit látnak, hanem hogy képesek is megtenni. A másik fontos dolog az üzenet kapcsán, hogy felismerd, milyen szerepet töltesz be a teljes folyamatban. Tudnod kell, mi a szereped, a meglátásom szerint pedig 3 valódi szerep van, amelyet ismerned kell, és amelyekről meg kell értened, mikor melyikben vagy, hogy megfelelően be tud tölteni. Ne akarj előadó lenni, amikor te hívtál meg. Oka van annak, hogy a harmadik fél általi igazolást használjuk, és csak megerősíteni tudom, hogyha csapatként dolgozunk és kiaknázzuk a közös munkában rejlő lehetőségeket, akkor sokkal hatékonyabbak leszünk. Az előadó az az üzlettárs, aki segített neked belépni a RAIN-be, vagy a szponzorod, vagy akár még az sem kell, hogy legyen. Lehet a felső vonalad, vagy bárki, csak nem te. Az a lényeg, hogy kell valaki, aki az ügyfeled, a leendő vásárlód szemében a szakembert testesíti meg. Mert ők már lehet, hogy ismernek. Ami lehet jó, de lehet rossz tényező is. Amikor azt mondom, hogy rossz, nem úgy értem, hogy rossz ember lennél, hanem hogy tudhatnak arról mondjuk, hogy kevés üzleti tapasztalatod van még.
Például, ha már kipróbáltál egy vagy két lehetőséget, és ezek nem jöttek össze. Akár ezért, akár másért. Tudják, hogy új vagy. Az ő szemükben nem te vagy a szakember. Ezért fontos, hogy olyan embert hozz, akit nem ismernek. Így aztán a telefonban, ha valaki mástól hallják az üzenetet, akkor ezt a másik embert kizárólag a rén lehetőség révén ismerik. Az ő fejükben ez a személy összekapcsolódik a rénnel, és ő lesz a rén szakértő számukra. Ez a külső visszaigazolás és hitelesség nem csupán ebből a szempontból fontos, hanem a tanítás szempontjából is. Mert ez a személy ismét felépíthet téged, és izgatottá teheti az embereidet, hogy veled dolgozhatnak majd, mindezt pedig nyilván te is viszonzod, így egymást építitek és emelitek fel. A meghívó mindössze ennyi, meghívó és nem több. Ő az a csapattag, aki meghívja a vendégeket, hogy meghallgassák, amiről szó van. Ha nagyon sikeres szeretnél lenni ebben az iparágban, és csak egyetlen dolgot tudsz igazán jól elsajátítani, akkor összpontosíts a meghívásra, mert a meghívás a kulcs. Ha meghívás szakértő vagy, akkor virágozni fog az üzleted. Annyi a dolgod, hogy az embereket a lehetőség elé eljuttasd, semmi más. Amivel mi rendelkezünk, már elég vonzó. Így, ha az emberek megkóstolják a terméket, és megtapasztalják a hatást, akkor felismerik, hogy valódi érték van a kezükben. Amikor pedig megtapasztalják ezt és az élére állnak, akkor egyre többen kóstolják meg a terméket. És egyre többen szeretnének majd az üzlettel is foglalkozni. Egyre többeknek lesznek pozitív tapasztalatai, és akarnak majd csatlakozni a csoportodhoz. Mindez azonban nem történik meg, ha nem kerülnek a lehetőség elé. Az ügyfél pedig nyilvánvalóan a vendég vagy a lehetséges vásárló, aki megtekinti a terméket és azt, mit szeretnél itt megvalósítani. Ezért fontos tehát, hogy tudd, mi a szereped. Az egyik, amit ki szeretnék hangsúlyozni, hogy történetmesélők vagyunk. Mert valójában azok vagyunk. Elmondjuk az igazságot méghozzá úgy, ahogyan a híres mondás tartja, miszerint a tények tájékoztatnak, a történetek viszont eladnak. És bár nem vagyunk értékesítők, igazából azt próbáljuk elérni, hogy valódi legyen az egyén számára ez az egész. Amikor veszed a tudományt, és mindazt, amiről beszélünk, a bámulatos termékünket, a szólt, és mindezt valós helyzetbe teszed, vagyis arról beszélsz, milyen hatással volt rád, vagy valaki másra, aki fontos neked, vagy hogy mi történt, akkor mindez valóssá válik. A kulcspontok tehát azok, amelyeket meg kell értened. Ha pedig valaki már hallotta az előadásaimat, akkor tudja, hogy mit fogok mondani, mert mindig hasonlóan csinálom. Tájékoztatod az embereket. Jó napot, Byron Belka vagyok. Salt Lake City külvárosában nőttem fel. Régebben azt mondtam, teljesen hétköznapi ember vagyok. Adj nekik egy kis személyes hátteret. Én általában elmondom, hogy korábban a jelzálogpiacon dolgoztam. Ez ugyanis segít az embereknek, hogy kapcsolódjanak hozzád. Lehet, hogy hasonló területen dolgoztak, vagy hasonló tapasztalatokat szereztek. Ezért hasznos az, ha csapatban dolgozol, mert amikor találkozol emberekkel, akik megnézik a lehetőséget, rájössz, hogy előfordul olykor, hogy a csapatod valamelyik tagjával vannak közös pontjaik, például, hogy egy területen dolgoztak, vagy bármi más. Itt mutatkozik meg a 3 fős konferenciahívás és minden más igazi ereje. A történetet pedig azért elengedhetetlen, mert ez ad életet az egésznek. Mivel kerested a kenyeredet? Mondjuk, hogy nem főállásban építesz hálózatot. Mivel foglalkoztál, mielőtt az iparágba jöttél? Miután ezt elmondod, azt is ki kell fejtened, hogy miért a rén. Mi volt az, ami meggyőzött, ami lázba hozott téged? Lehet, hogy nagy lehetőséget láttál, vagy komoly sikereket, és ezek lehetőségét. Lehet, hogy éppen most vagy először kapcsolatban hálózati marketinges céggel, de miért ezt választottad? Mondd el a személyes okaidat, amiért belevágtál a rén üzletbe. Ki kell fejtened a dilemmádat is. A döntést a céljaiddal, az álmaiddal, vagy akár azzal kapcsolatban, ami éppen visszahúzott, és azt, hogy miként láttad e döntés előnyeit később. Aztán elmondhatod az embereknek, hogy mi történt veled, amióta csatlakoztál a rénhez. Még ha csak egy hete is vagy itt, akkor is elmondhatod nekik, hogy mi történt ez alatt. Emlékszem, hogy amikor ebbe az üzletbe kerültem, nem volt saját történetem, ezért a mentoromét meséltem mindenkinek. Pont azért, mert olyan erőteljes történet volt, az elmondásával pedig lassan kiformálódott az én történetem is. Aztán már volt saját történetem arról, hogy mi történt velem az első 90 napomon, hogy mi történt a cégben és a csoportomban, az emberekkel és a termékekkel.
Képes voltam megalkotni a saját történetemet, és bizony lettek olyanok, akik először már az én történetemet használták, ahogyan a külső igazolásról beszéltünk, és közben kialakították a sajátjukat. Ezért annyira lényeges, hogy saját történeted legyen. Kezd el fogyasztani a terméket, tapasztald meg az erejét, szerezz tapasztalatot. Ha pedig ez még nincs meg, akkor is ismerek olyanokat, akik szenvedélyesek, amikor hallják, mi történik, és akik elképesztő dolgokat művelnek még mielőtt a termék megérkezne hozzájuk, mert már megvan a történetük. Ez a történet pedig arról szól, hogy miként kerültek kapcsolatba ezzel a lehetőséggel. Hogyan találtak rá, és miért gondolták úgy, hogy ez egyedi és különleges lehetőség, vagy hogy valaki másnak milyen pozitív tapasztalata volt. Ha még nincs saját történeted, mondd el másét, de közben alakíts ki a sajátodat. Ez tehát az első dolog, amit meg kell tenned az üzenet kapcsán, hogy meggyőződj arról, hogy érted a történetedet, és úgy osztod meg másokkal, hogy az számukra is valóságos legyen. A másik, amit megtehetsz az, hogy a vállalatra és a cég történetére összpontosítasz. Elmondtad a történetedet, most pedig a vállalat története következik. A jótékony hatásokat kell előtérbe helyezni. Beszélj a rén különbségeiről, ami megkülönböztet bennünket, amiből mindenki indul, valamint a tudományról, a mag és az abban rejlő tápanyagok mögött. És így egyből a forráshoz jutunk. Ez egyfajta következő generációs termék, azon tény miatt, hogy a tudomány pedig megmutatja, honnan származnak a jótékony hatások. Itt tudsz beszélni a céges háttérről, arról, hogy kik vannak ebben benne, hogy mennyire kedvező a csillagállás, és a rén a tökéletes vállalat, a tökéletes iparágban, a tökéletes időpontban. Imádom ezt, és tényleg hiszem is. Azok számára pedig, akik egy ideje már az iparágban vannak, és sok mindent láttak már, elmondhatod, hogy mi másképpen dolgozunk. Van egy bizonyos érzés a termékről, és arról, hogy ami így zajlik, ahogyan ez előre halad, az egyedi. Valóban egyedülálló. Tehát az előnyökről kell beszélned, a rén csapatról, valamint a te személyes csoportodról, azokról, akikkel együtt dolgozol, a rendszerekről, az eszközökről és a képzésekről. Itt mondod el a vállalat történetét, és ez az üzenet második része. Nos, ha megérted ezeket a lényeges elemeket, amikor igyekszel a történetről beszélni, ha elmondtad a vállalat történetét, akkor a következő az, hogy megmutatod nekik, hogyha érdekli őket a pénzügyi vonatkozás, akkor miként élvezhetik mindennek az anyagi előnyeit is. Ha viszont tudod, hogy ezt a 3 központi elemet kell lefedned, akkor már akár 5 percben is tudsz előadást tartani, vagy fél órában, másfél órában, akár nagyobb csoportnak is, ha erre van szükség. De akár 5 vagy 15 perces bemutatót is tudsz készíteni, mert tudod, hogy mik a kulcselemek. Az üzenet ezen részében tehát arról beszélünk, hogyan tudnak pénzt csinálni. Ezért meg kell mutatnunk nekik a jutalékrendszerünket. Amikor valaki első alkalommal hallja, elég zavaros lesz, hiszen még sohasem hallott erről. Új neki. Ezért aztán igyekezni kell mindenben egyszerűen fogalmazni. Maradj egyszerű. Használj egyszerű számokat, egyszerű számításokat, hogy követhető és érthető legyen. Én azt mondom az embereknek, hogy elegendő információt kell adni, nem mintha bármit is el akarnánk titkolni. Szó sincs erről. Igyekszünk viszont az elejétől fogva a koncepcióra és az alapokra összpontosítani, és semmi másra. Meg kell értenünk, hogy segítenünk kell ezeknek az embereknek megragadni a történetünket, hogy kik vagyunk, és mi az üzenet, és már a legelejétől, mielőtt még 1-2-3 órát lefoglalnánk az idejükből. Mert az nem lenne helyes. Meg kell győződnünk arról, hogy ez olyasmi, amiről szeretnének többet megtudni, és ezért kell lényegre törőnek és egyszerűnek maradnunk. Ezért kell tehát olyan egyszerűen fogalmazni, amilyen egyszerűen csak tudunk. Ha valakinek elegendő információt adsz, mondjuk egy pénzérményit, akkor ennek megfelelő kérdései lesznek, mert ennyi információval rendelkezik. Viszont ha valakinek egy hullahopp karikányi információt adsz a pénzérményi helyett, akkor ezzel kinyitsz egy ajtót, és ennyivel több kérdése lesz majd. Ismétlem, nem azért, mert a kérdések rosszak, hanem mert lépésről lépésre szeretnénk haladni. Ezért kell egyszerűen csinálnunk az egészet.
Aztán fontos, hogy átbeszéljünk bizonyos dolgokat. Például, mit szeretnének elérni a következő héten, 2 hétben, néhány hónapban. Hová szeretnének eljutni mostantól számítva 90 nap múlva. Mivel szeretnének rendelkezni, ami most még nincsen. Jobb egészség, jobb pénzügyi helyzet, több szabadság. Mit keresnek? Hogy miként jutnak el odáig, az persze már egy másik része a rénciklusnak. Azonban már az üzenet részben ezt tisztán látni kell. Ki kell hangsúlyoznod, hogy most van itt az idő a csatlakozásra. Te vagy az, aki a cselekvés sürgető érzését és a lendületet meg tudod teremteni a csoportodban. Látható a lendület a csoportokban, látható egy-egy városban, országban és az egész cégben is. De mindig a kulcscsoportokkal és a kulcsvezetőkkel indul. A lendületet pedig a cselekvés sürgető érzése indítja el. Ha van például egy konferenciahívás vagy egy webkonferencia mondjuk hetente, és szólsz valakinek róla, aki azt válaszolja, hogy nem is tudom, hogy el tudok-e menni oda a héten. Te pedig erre úgy reagálsz, hogy semmi gond, úgyis minden héten tartunk ilyet. Akkor nem teremtesz sürgető érzést. Amikor én beszélek valakivel, akkor tudatom az illetővel, hogy most van itt az idő. Mikor tudunk leghamarabb találkozni? Amikor meghívok, amikor elmondom az üzenetet, akkor ezt is hangsúlyoznom kell, a rendszer kialakítása pedig segít ebben. Lefelé kell építkeznünk. Ez a kompenzációs tervünk egyik komoly erőssége, amit nagyon szeretek. És sajnos sokan vannak bizony, akik hétről hétre csak várnak, kihagynak egy hetet és bizony lemaradnak. Mert közben én hallom az egyik történetet a másik után. Ezért fontos, hogy az emberek érezzék, hogy most van itt az idő. Ezt a sürgető érzést kell felébresztenünk bennük. Emlékszem, a karrierem kezdetén a mentorom komoly nyomást helyezett rám, és ez jó volt, mert fiatal voltam, és szükségem volt erre az irányításra. És bár nem volt mindig ínyemre a nyomás, mégis az hajtott előre, és azt tett képessé arra, hogy sokkal több sikert tapasztaljak meg, és sokkal gyorsabban, mint nélküle. Konferenciahívásokat csináltunk akkoriban, és volt az egyik este, ami nem kifejezetten nekem szólt, hanem csoporthívás volt. Felhívott a mentorom, és azt mondta, 5-kor lesz a konferencia. Úgy terveztem, hogy hozok embereket, ezért fel is hívtam 4 embert. Nem volt sok időm, és amúgy is későn szóltak. Ezért igyekeztem gyorsan felhívni az elsőt, aki azt mondta, amikor meg akartam hívni, hogy sokáig dolgozik, és ezért nem tud feljönni a hívásra. Felhívtam egy másikat, akinek meg valami egyházi önkéntes szolgálata volt éppen, ezért nem ért rá. A harmadik meg valamilyen utahi előadásban volt az egyik szereplő, ami pont akkor volt, így ő sem ért rá. Majd végül a 4. is visszautasított valamivel, hogy miért nem ér rá éppen. Felhívtam tehát 4 embert, és egyikük sem tudott részt venni a hívásban. Közvetlenül a hívás előtt rám csörgött a mentorom, és azt mondta, 5-kor van a konferenciánk, utána még van 1 órám, találkozzunk a TGI Fridays étteremben, és hoz 4 embert. Majd letette. Az futott át az agyamon, hogy hát még a konferencia hívásra sem tudtam 4 embert összetrombitálni, hogyan veszek rá 4 embert, hogy hagyja ott, amit csinál, és találkozzon velem vacsorára alig 1 óra múlva. Hogyan csináljam ezt? Nem könnyű, de tudjátok, mit tettem? Ugyanazt a 4 embert hívtam vissza. Szóval ők azok, akiknek nem volt idejük a telefonkonferenciára. Visszahívtam őket, és azt mondtam, figyú, tudom, hogy elfoglalt vagy, de itt van 1 milliómos a városban, pont most. Arról tanít engem már egy ideje, hogy hogyan tudom én is megcsinálni, amit ő. Most pedig szeretne együtt vacsorázni velünk, vagyis meghívna vacsorára, és közben megmutatná, hogyan lehetnénk mi is ilyen sikeresek. Nem nagyon érdekel, mit csinálsz, de most abba kell hagynod, és el kell jönnöd a TGI Fridays-ba 6-ra. Ugyanezt mondtam el mind a 4 embernek. Mindannyian eljöttek. 3-jukat beléptettük aznap este az üzletbe. Nos, mi volt a különbség? Miért nem tudtam a 4 embert rávenni a telefonhívásra, és aztán miért tudtam ugyanezeket az embereket rávenni arra, hogy azonnal hagyják abba, amit éppen csinálnak, és találkozzanak velem vacsorára 1 órán belül? A sürgető érzés miatt. Amiatt, hogy hittem abban, amiről beszéltem. Ez pedig megváltoztatott engem, és más lettem. El kell jutnunk arra a pontra, hogy hiszünk abban, amit csinálunk, és hogy ez sürgető, az embereknek pedig szükségük van rá, ez ugyanis lendületet ad a csapatunknak. Tényleg. El kell tehát jutnod arra a pontra, ahol érted, milyen értékes az időzítés az adott pillanatban. Nem is olyan könnyű ez egyébként akkor, amikor a közepében vagy, éppen az egésznek, mint most mi. Egy olyan vállalatnál voltam, amely akkor már 20 éves volt, és 1 milliárdos éves forgalom felett járt. Számos emberrel beszéltem, akik sikeresek voltak a vállalatnál. 6 számjegyű havi fizetésük van dollárban.
Amikor ennél a cégnél növekedtem és tanultam, mindig kérdeztem, igyekeztem tanulni a bölcsességükből és a tapasztalataikból. Volt egy közös dolog, amit megkérdeztem, mégpedig az, hogy ha valamit másként csinálhatna, mi lenne az. Nem mind ugyanúgy fejezték ki, de sokan ugyanarról beszéltek. Nagyjából azt mondták: Byron, ha igazán megértettem volna, hol is állok, mielőtt ez még teljes lendületet kapott volna, ha igazán megértettem volna, milyen időzítéssel rendelkezem, akkor 10-szer olyan keményen dolgoztam volna. 10-szer olyan keményen dolgoztam volna, de nem tudtam ezt akkor. Ez megragadott engem, mert tényleg van egy idő és van egy hely, van egy ideális pont. Én úgy hiszem, ez a most. Azon a ponton vagyunk, amikor hónapról hónapra növekszünk vállalatként, és még nem értük el a hipernövekedést, de hamarosan bekövetkezik. Ez a termék túl jó, a lehetőség pedig túl nagy, ezért biztosítanunk kell, hogy magunkévá tesszük az üzenetet, majd pedig megosztjuk azt az emberekkel. Mert ez hatalmas jót tesz majd velünk, ahogyan a mentorom is képes volt megmutatni nekem azzal, hogy nyomást helyezett rám, hogy milyen fontos megteremteni a sürgető érzést. Semmiképpen sem szabad udvariatlannak lennünk, de meg kell teremtenünk ezt a sürgető érzést. Legyetek őszinték és egyenesek az emberekkel. Mondjátok el nekik, hogy várhatnak jövő hétig, de valószínűleg sok minden történik majd addig. Ezért, ha összeáll ez bennetek és megértitek a lényeget, akkor tegyétek valóssá az üzenetet. Az emberek megérzik, ha valami mesterkélt. Tudni akarják, hogy ez valódi történet. Te pedig kialakíthatod ezt a történetet, amikor elmondod, mi történik éppen, mi folyik valójában. A történeted megosztásánál pedig ismét csak figyelj a 3 kulcselemre, amelyről beszéltünk, vagyis hogy mondd el a saját történetedet, a vállalat történetét és a pénzügyi vonatkozást, a pénzügyi történetet. Ha ezt teszed, akkor képes leszel akár 5 perces, akár fél órás, 1 órás vagy másfél órás előadást is tartani, amire éppen szükség van. Nagyon izgatott vagyok azzal kapcsolatosan, ami a Rainnél történik most. Sohasem voltam még ilyen izgatott egyetlen lehetőség kapcsán sem az életemben, mert sokakat érint és sokaknak segíthetünk, és valódi változást vihetünk az életükbe. Ez pedig egyre nagyobb lesz, és egyre több embert érint meg, egyre nagyobb méretekben, mindez izgatottá tesz. Amikor pedig követed a Rain ciklust, akkor az nem csak rólad, hanem a csapatodról is szól. Arról, hogy követik a másolódás rendszerét, amely a tömegek esetében is működik. Egyre több emberhez juthatunk el. Mindenkinek sok sikert kívánok! Byron Belkát hallottátok, menjünk mindannyian, és csináljunk egy jó nagy esőt. Sziasztok!